Sok idő telt el a nyári zárókála óta, sok minden történt velünk, és hál' Istennek nem csak óraszámban történt változás, hanem létszámban is. Ugye a pesti helyszíneinket abba hagytuk, lassan szerintem itt Kartalon megnyitjuk azt a létszámot, amit ott együtt, közösen, testvérekkel együtt. Örülünk, hogy elférünk nagyjából ezen a térfélen. Úgy látjuk, hogy tényleg a létszámunk egyre növekszik, úgyhogy a nyári zárógálákat megnyitjuk az egész családban. Úgy látjuk, van rá kereslet, vagy igény, kínálat. Óvisok. Hát én nekem nem is tudom. Szerencsére jövőben beszélni. Én csak annyit fűznék hozzá, csapatról vagyok most már szinte az én részem, és annak örülök nekem, hogy mindig régebben azt a példát hoztam föl, hogy a Pesten ez volt, ezt értük el, azt értük el, de most látni fogjátok, hogy eljutottunk szerencsére arra a szintre, most már itt a galapaiakkal is, hogy akkormatikáról beszélhetünk, nem csak semmi influencer, vagy ilyesmiről, hanem magasabb tematikáról. Ahhoz ugye tudjuk, hogy sikerült megszerezni ezt a sárga valamit, ami igencsak megkönnyítette az életünket, és bízunk benne, hogy a szőnyeg is megérkezik lassan, és minden más hozzá. Így, hogy kipróbálhatták a gyerekek nyáron a táborban az eszközöket, rájöttünk mi is, hogy ilyen sokat élnek, és hogy még segítik a eleve már csak az egyszerű, hogy gimnasztikus elemeknek tanulásra. Nem nagyon húzom tovább a szót. Befejezni a Szandi az fontos gondolatát, jól is folytatjuk akkor a programot. Ha tudom. Szerettem volna még nektek elmondani, hogy nagyon örülünk és örömmel fogadjuk, hogy nagyon sok kicsi, 3 évestől jönne már hozzánk táncolni, és 4 éves korukban lehet is csatlakozni, és több mint 20 kis óvisunk volt szeptemberben, szerintem 25 is volt. És ebből több mint a fele van itt, ami nem szokott így lenni, hanem mindig azért erősödnek az óráink, a technikai szint emelkedik, szigor is. Így azok állnak meg, akik ezt tudják velünk a ritmust tartani. Úgyhogy én ma azon is sokkal vagyok a legbüszkébb, majd a bemutató végén a versenyzőkre, ha látjuk a versenyzőket. Mert én már most, amikor megérkeztek az anyagalkubába, a szívem az azóta is erősödnek. Én felsorakoznék az óvisokkal, mert bemutatnám a kis balerina táncunkat, gyertek drágaságai és Erdőfi Bobit is segítségnyújtével. Felkészül a szuperütőjű. Minden korosztálynak megvan egyébként a szépsége, az óvisokének. Igazánból onnan szoktuk kezdeni, hogy megpróbáljuk azt elérni, hogy 2 percet tovább maradjanak ülve. De egyébként majd látni fogjátok, hogy majdnem másfél óra a program, és azért végigülünk majd itt szépen nyugodtan, fegyelmezetten, és még lényegében csak 2 hónapja, 3 hónapja dolgozunk velük. Az évvégi zárógála lesz az érdekesebb majd. But I don't give
Az előbb említett címnek megjelentem, és a lányom már teljesen izgalomra jönnek,